Moraj kőteraszok. A Moraj kőteraszok Peru Szent völgyében, Cusco közelében található inka régészeti lelőhely, amely egyedülálló koncentrikus körök formájában kialakított mezőgazdasági laboratórium. Szerkezet és mérnöki megoldások. 3 nagyobb, egymásba ágyazott kör alakú teraszcsoportból áll. A legnagyobb átmérője 180 méter, kb. 600 láb. Minden terasz szintjét kőből épített támfal határolja, a szerkezetben gondosan elhelyezett talaj és kavics rétegek biztosítják a jó vízelvezetést, és megakadályozzák az eróziót. A teraszok között akár 15 Celsius fokos, kb. 27 Fahrenheit hőmérséklet különbség is mérhető a teteje és az alja között. Köszönhetően a lejtésnek, a teraszok méretének és a nap járásának. A körteraszok elhelyezkedése 3500 méter, vagyis körülbelül 3,5 km magasan van a tengerszint felett. Funkció az Inka Agrárlaboratórium. A 15. században az inkák azért hozták létre, hogy különböző növényfajtákat próbáljanak ki, eltérő mikroklímák között. A komplex öntözési rendszer lehetővé tette, hogy minden terasz optimális vízmennyiséghez jusson. A nagy hőmérséklet eltérések és a magasságkülönbség miatt a legkülönfélébb andoki és amazóniai élelmiszernövényeket, például burgonya, guanó, kukorica tudták tesztelni és nemesíteni. A Moraj kísérleti telep volt az Inka laboratórium mezőgazdaságának fejlesztéséhez, így hozzájárult a birodalom élelmezési stratégiájához. Jelentőség, látogatás, élmény. A hely híres különleges, látványos szerkezetéről. A teraszokon lefelé haladva jelentős hőmérsékletváltozást lehet érzékelni, amely egyedülálló élményt ad a látogatóknak. Moraj közkedvelt kirándulóhely, gyakran összekötik a közeli Maras-sómedencék meglátogatásával. Turistaként érdemes rétegesen öltözni és figyelni a magasság miatti akklimatizációra. Összegzés. Moraj a világ egyik legkülönlegesebb ősi mezőgazdasági építménye, amely egyedülálló mérnöki tudásról, agrárinnovációról tanúskodik. Az inka civilizáció alkalmazkodó képességének és környezetismeretének látványos bizonyítéka. Értelmezés. Én úgy látom, hogy a romokat felhasználták az inkák, de nem gondolom, hogy növények keresztezéséhez elbontottak egy hegyet, és utána a föld alá 80 méter mély épületet építenek, csak azért, hogy visszatemetve az építmény tetején növényeket keresztezzenek. És persze ez mind 3500 méter magasan. Ez már túlzások halmozása. Természetesen ezt 3-szor is megcsinálták, mert 3 ilyen hatalmas körgyűrű csoport van, alattuk hatalmas építménnyel. Én nem tartom kizártnak, hogy egy-egy csoport, egy-egy építmény egy alapon van, és 3 gigantikus építményről beszélünk, és nem 9 önálló építményről. Sőt, az építményeknek nem kőből épült alapja lehet, mert kiépít 80 méter magas alapot egy épületnek. Valószínű az épület maradványa és a koncentrikus körök, meg valamiféle torony vagy kör alakú épület alapjainak a maradványi lehetnek. Egy biztos, hatalmas erő lehetett, ami így lenyiszálta az épületek földfeletti részét. Ha belegondolunk, ez az erő olyan mértékű lehetett, hogy minden más, ami ott volt, megsemmisített. Tehát az épületben lakók és tárgyaik gyakorlatilag elporladtak. Itt semmilyen nyom nem marad utánuk, hogy kik voltak és milyen technikai szinten lehettek. Gyakorlatilag kitörölték őket a történelemből. Na ez a totális megsemmisítés. Csak a gigantikus kövek maradtak meg, és csak ezek árulkodnak arról,
hogy valamikor itt egy fejlett civilizáció volt, amit megsemmisítettek totálisan. Nyomozásunk folytatódik, sziasztok!